Sziasztok! Arra gondoltam, hogy megnéznénk, akik hármas kapcsolódásban vannak, hogy náluk konkrétan mi a helyzet most. Megnézzük, hogy akkor elsőként, hogy mi a helyzet, akire gondolsz, akinek két versenyzője van, aki kétfelé szeretne szakadni, de nem tud. Szóval mi a helyzet nála? Mi a helyzet nála, akinek kettő irányba vannak vágyai, álmai? Vannak vágyai, és állandósult nála a szomorúság a helyzet miatt, a kialakult helyzet miatt, szinte már belebetegszik ebbe az egészbe. Megnézzük, hogy mit jelent itt a gyermek. Egy új kezdetet jelent, egy új kezdetben reménykedik, de ettől még nagyon messze van, úgyhogy nagyon kilátástalannak látja pillanatnyilag ezt az egész helyzetet, és nagyon-nagyon szomorú. A vágyaira meg rákérdezünk, hogy milyen jellegű vágyai vannak neki, mivel kapcsolatosak az ő vágyai. Milyen vágyai vannak ő neki most? Hát azon gondolkodik, hogy meglopottnak érzi magát, és a pénzen. Hát az anyagiakon gondolkodik elsősorban, mert úgy tűnik, hogy ez is okozza a szomorúságát, a vágyakozás és az anyagi problémái. Jó, akkor lássuk most, hogy nézzük meg azt, hogy mi a helyzet abban a kapcsolatban, amiben ő most benne van. Az ő fix kapcsolatában mi a jelenlegi helyzet? Mi van ott most? Mi a jelenlegi helyzet az ő kapcsolatában, amiben ő most benne van? Mit lehet arról tudni? Mi a jelenlegi helyzet abban a kapcsolatban? Az látszik, hogy valamiben nagyon reménykedik, vagy egy új kezdetben, amiben reménykedik, vagy volt egy új kezdet, vagy hát választott ő mondjuk egy irányt, a gyermekek, tehát a családja irányát, és az elég szerencsétlenül alakult, és olyan dolgok történtek, amire igazán nem számított. De lássuk itt most, mit jelent itt a remény. Miben reménykedik ő, mire gondol. Igen, erre kijött a gondolat, a lelkész, a bosszúsága tolvaj és az özvegyember, valószínűleg ez a reménykedése, ez erre vonatkozik, hogy ő nem biztos, hogy jó irányt választott, amikor választott. És lássuk még itt a szerencsétlenségre, hogy mit
és ismét rá kijött a szerencsétlenségre a szerelem, a szomorúság, és arra jött ki ismét az állandóság. Vagyis, hogy egy nagyon-nagyon mély szomorúságba zuhant ő, mert hogy a szerelme a szerencsétlenül alakult, emiatt, hogy ő ezt a tartós kapcsolatot választotta. És itt az utazásra rákérdezek, hogy mi lenne ez az utazás? Milyen utazás ez? Költözés, vagy csak nyaralás, vagy mit lehet erről tudni? Hát kijött rá a bíró, a halál és a házlapja, ami egy nagyon erős változás kombináció, egy nagyon erős változás várható az ő kapcsolatában pillanatnyilag. A házzal kapcsolatban. Az is lehetséges, hogy van éppen eladás alatt van egy ház, és azzal kapcsolatosan vagy az ő otthona, vagy egy ház, ami az övé, annak az eladása, vagy költözni, esetleg más helyzetekben költözni fog, költözés kerül szóba. Hát jó. Jó, akkor megnézzük most, hogy milyen érzelmek vannak ebben a kapcsolatban. Az ő jelenlegi kapcsolatában milyen érzelmek vannak? Milyen érzelmek vannak az ő kapcsolatában most? Látjuk, hogy hát békesség az nincsen, mert bosszúság van, nagyon durva változások várhatók, de milyen érzelmek vannak abban a kapcsolatban? Mit éreznek ők egymás iránt, tehát milyen érzelmek vannak abban a kapcsolatban? Ami így kijött, és első rátásra látom, az azt mutatja, hogy elég felszínes érzelmek vannak. A testi érintkezés is kicsit nyöglődik, de ez egy meglévő, elkötelezett kapcsolat, ahol a hangsúly az elkötelezetten van. Tehát, hogy ők azért nagyon kötődnek egymáshoz, és beszélgetni is szoktak. Lehet, hogy megnézzük mindjárt, hogy mire vonatkozik itt a gondolat. Hát ebben a kapcsolatban úgy gondolom, hogy mind a ketten a gyerekek miatt vannak bent. Érzelmek nem igazán látszódnak, a szomorúságot leszámítva, ami itt kijött. A gyerekek miatt vannak bent, és hát a szerződés. Tehát ők valószínűleg tényleg egy elkötelezett, papíron is elkötelezett kapcsolatban vannak, és ez tartja őket egyben, a gyerekek és az ígéretek, amiket tettek egymásnak, de érzések nem nagyon jöttek itt ki, mert mély lelki szomorúság látszik, ugye a lelkész, a szomorúság jött ki,
a gondolatra, és nagyon sokat gondolkodnak ezen, hogy megéri-e. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a vágyakozás. Mire vonatkozik itt a vágyakozás? Ó. Ugye kijött rá a hamisság, az ajándék, a bíró és a katonatiszt. Tehát, hogy azt mutatják ezek a lapok, hogy bennük megvan a vágyakozás, de amit mutatnak, hogy minden happy, minden jó, minden szép, az elég álnok, elég hamis, hazug, tehát nem igazi. És ott van, itt is azt mutatják a lapok, hogy dönteni, tehát bennük van a döntés a háttérben, a vágyakozás valójában. Én úgy gondolom, hogy arra van, hogy valaki döntse már el, hogy mi lesz ebből az egészből, mert hogy itt eléggé távolságtartás mutatkozik, tehát egymás között lehet, hogy együtt élnek, de ettől még úgy tűnik lelkileg nagyon távol vannak egymástól. Hát, ez nem azt mutatja, hogy ők nagyon érzelmileg közel lennének ezek a lapok, de megkérdezzük azt, hogy mi várható náluk a következő egy hónapban. Tehát lesz-e náluk változás a következő egy hónapban? Ebben a kapcsolatban, a 3-as kapcsolódásból a fix párkapcsolat vonatkozásában milyen, merre változnak, vagy változnak-e egyáltalán a helyzet, mi várható a következő egy hónapban, mondjuk így júniusban, mi várható ebben a elkötelezett párkapcsolatban. Megkérdezem, hogy mi ez a veszteség. A tolvaj mi? És az utazás. Hát a következő hónapban, mondjuk júniusban, ebben a kapcsolatban veszteség lehet a munkahellyel, az anyagiakkal kapcsolatban, ugyanakkor veszteség lehet, hogy pont ebből kifolyólag abból is, hogy ezek a felszínes találkozások, együtt megyünk bulizni, ezek sem úgy fognak alakulni, ahogyan az eddig történt. És a házasságban is olyan, mintha eltűnne belőle valami, egy hír, egy üzenet, egy pletyka miatt, ami hirtelen fog
megérkezni, és és egy szerelemről szól. Az is lehet például, hogy mindjárt elkérdezek, hogy ki szerelmes fél itten. Lehetséges, hogy a egyes esetekben előfordulhat az is, hogy a párnak a nő tagja azt mondja, hogy döntök. Elég volt, és döntök, mert hogy esetleg neki bejött valaki az életébe, és ez kiderül. És ezért itt változás következik be ebben a kapcsolatban, mert hogy a végén ugye kijött az utazás, amire a hamisság, a gyermek, a pénz és a lelkész jött ki itt, ami megint azt jelenti, hogy hogy egy gyermek az, aki ebben a kapcsolatnak a fenntartásában közrejátszik, és ez lehet úgy is, hogy ő az, aki beleszól, ő az, aki például a szüleit valamilyen módon próbálja rávenni, hogy maradjatok már együtt, ezt hogy képzelitek, vagy ők gondolják azt, hogy a gyerek az nagyon erősen visszatartja őket, de tudják, hogy ez csak ilyen alibi mondat. Tehát tudják, hogy nem azt tartja őket együtt, hogy ez hamis dolog, hogy ez hazug dolog. Egyszerűen csak még valóban nem döntötték el, hogy költözés lesz itt, vagy mi, vagy arról van szó, hogy tervezi valamelyik a költözést, de ezt így nem vallja be. Csak a tudatalatti szintjén már foglalkozik ezzel a költözéssel. Hát kíváncsi leszek, hogy hányótoknak jön be ez, hogy a 3-as kapcsolat másik felénél azért ez jelentős változásnak mondható, hogy történnek-e ott ilyenek, hogy megunja az egyik is, és azt mondja, hogy jó, hát akkor tegyünk pontot a végére, bár itt egyértelmű válás nem jött ki, de a költözés több esetben is, és érzelmek azok nincsenek. Valódi mély érzelmek itt ebben a kapcsolatban nem nagyon vannak, illetve egyes esetekben, nagyon kevés esetben lehet az, hogy ahol még voltak érzelmek, ott fellobban újra valami lángocska, de annak nem túl sok esélyt látok. Hát ennyit, amit gondoltam, hogy a 3-as kapcsolódás stabil, elkötelezett kapcsolatáról nézzünk meg. Köszönöm, ha itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod a véleményed is. Mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!